so they're breaking, got in pressure. We got the whole tire moving. So you're breaking, got land the whole time reactor. Watch out, DJ Savage, alongside Massive. Waiting. Jump on the wall, jump on the wall, jump on the bed, jump in the bed, waiting. Jump on the wall, jump on the wall, jump on the list, you're getting writing. Jump on the wall, jump on the wall, jump on the wall, jump in the bed, signing. Jump on the wall, keep I leave it writing on. Jump on the wall, jump on the wall, jump on the wall, you went kissing. Why me tea and from my waist with some gasoline. Want me pray in the clay, the place for another one. The predator is waiting for the victim you was never done. Yeah, watch out. DJ Savage, Subculture Revolution, that make yeah, we got tempo. Yeah, the new tempo. This is the new side of electro. Yeah. Na jó van, srácok, záróra. Subculture Revolution, a community multi-art musical movement crawled around in my mind for a long time. I always imagined a rebellious, independent extremist community building itself up from the bottom and demonstrating various fusions of musical styles. My first band, The Stylo, was built up on this idea. During our first club concerts, we started to play along with DJs after our show, to start a conversation between instrumental and electronic music. I met DJ Savage for the first time at our show in Mezzotur. The show was sold out, and the mostly teenage crowd liked the spontaneous collaboration between a DJ, an MC and a saxophonist. My plan, which was only lying in the back of my mind, inspired Savage without me even telling him about it. He was the one who later came to me with a plan for a joint project that would spark up electronic music with instruments, vocals and an MC. All of this at parties accompanied by stunning visuals. This is how Subculture Revolution was born, our own alternative in the electronic music scene. Subculture Revolution kitaláltad, vagy már csak nevet adtál neki? Hát én nem tudom, hogy ez hogy jött. Tehát, hogy korábban már gondolkoztál ilyesmi, hogy ilyen összetettem? Nem. Pedig igen, én olyan ember vagyok, aki kitalál dolgokat, és hosszú idő alatt megtervezi és véghez viszi. Tehát lépésről lépésre, de ez pont nem olyan volt. Én zenéltem főként drum and bass-t, inkább, hát talán breakbeatet, nem is tudom, még valahogy így tartottunk akkor, amikor találkoztunk. Nem tudom, hogy jött, egyszer csak bekattant a dolog, hogy basszus, hát ebből bármit ki lehet hozni, és bármi lehet belőle. És akkor csak így megnyíltak a kapuk előtted, pedig be sem voltak zárva gyakorlatilag. Ez ilyen szerencsepróbálás volt. Hát ha ott is, mondjuk Budapesten is, vagy Dunántúlon is működhet ez, és akkor akár vihetem a kis eszmémet, meg a kis zenei gondolkodásomat meg tudom mutatni máshol is, más embereknek. Ez egy ilyen tudat alatti cél volt, mert ez annyira nem is volt tudatos, csak így volt pár buli, ami jól sikerült, menjünk máshova is próbáljuk ki. Aztán így az életünk részével vált, sőt az életünké vált, hogy próbáljuk megmutatni az embereknek, hogy mi most éppen mit is gondolunk az életről gyakorlatilag zenén keresztül. Our first shows in Budapest took place at Szöxpont. We did a sold-out show in a small underground hall, not knowing that it would become our nest in the capital. Our first audiences were mostly our friends and acquaintances, and maybe some friends of the organizers.
Meanwhile, we made some flyers and showed up in various places to meet people, party or just look around. Thanks to these gatherings, our little team started to expand, and new faces, new styles and new musical forms were presented at our shows. Watch out! Véletlen találkozunk ilyen szervezőkkel, meg DJ-kkel, akik hasonlóan gondolkodnak, mint mi, és ezáltal egy marha jó barátság, meg egy hosszú ideig tartó együttműködés alakul ki. És ezek olyan tök jó véletlenek, és a csapat kb. Ebből áll. Van egy Döme például, aki kecskeméti, én még Kecskemétről szerintem emlékszem is rá, amikor oda jártam főiskolára lassan 10 éve, 8 éve. És aztán meg így találkozunk Pesten, hogy akkor beatbox, meg nem is olyan rosszul beatbox, meg akkor zenélünk, és akkor csináljunk már együtt. És de jó. Döme. Born in the same year as the launch of the Hubble Space Telescope. Maybe that's why he believes in space research. His favorite fruit is watermelon, and his favorite plant is the cactus because it doesn't need much care. He went to the Zoltán Kodály Music School for 12 years, where he studied piano and violin. He played the drums and got to know the trumpet too. When he first heard about beatboxing, he couldn't believe that you can actually make beats, music and other non-human noises with just your mouth. He soon became addicted. Döme is now a two-time national champ and an Emperor of Mic World Competition silver medalist. His most popular beatbox video now has more than 1 million views. He is determined to popularize the musical possibilities of beatboxing, because our bodies are the instruments that are at our service since day one, and they are free. Beatboxing's been around for a long time, actually. You know, Africans used to communicate with beatbox sounds before there was ever language. Beats and sound have been inside our bodies since ancient times. What we think of as the achievements of modern technology are actually just new manifestations of things already lying inside us. The non-electronic version of electronic music was present in prehistoric times, even before discoveries like fire, not to mention the drum machine or the synthesizer. It's like another instrument. It's like a percussionist playing the bongos or, you know, whatever. Ez a nehéz benne, hogy te magad vagy a hangszer, nem úgy, mint más hangszer, amit csak így elraksz a kis dobozba, aztán majd előveszed legközelebb. Ha egy kicsit hideg volt, akkor talán elszakad a húr, vagy mit tudom én, eltörik a rész, persze ott is vannak bajok, egy normális hangszernél, de talán ez a legbonyolultabb hangszer, ami létezik, mert annyira bonyolult ennek a hangszernek, ennek a testnek az őrzése, ahhoz, hogy te egyben lelkileg is, meg fizikailag is akár toppon legyél a színpadon. Minden egyes hanggal tudsz akár egy violinkulcsban gondolkodva, úgymond így kell érteni a magasabban vagy mélyebben. Hogy legyen ez akár egy zümmögés, így most például nagy szekundokkal lépegettem lefele. Ezt ugyanígy énekkel is meg lehet csinálni, minden egyes hanggal, bármelyikkel, és ezt kell megtanulni. Hogy minden egyes hangot tudsz úgy használni, mintha kottáznád. Kint voltam Németországban, Berlinben egy ilyen kis a németországos beatbox versenyen, és ott fölvették tőlem az talán az egyik ma már legismertebb kis ötletemet, ezt a I Can Step Up nevű kis ötletemet, amit
Cam, step up, step up, step up. Szóval ezt így elég sokan látták tőlem, és ismert lettem ettől a kis ötletemtől, és így ugyanígy minden egyes országban vannak nagyon jó beatboxerek, akik kitalálnak valamit, és annyira jó lesz, hogy azt tényleg tudjuk, hogy ő találta ki. The showcase with him and Deffa at the Showdown 4 years ago, Zurich, I think, literally blew me away. The internet brought great change to the lives of beatbox societies, as it did everywhere else. Artists only practicing at home with no international recognition had the chance to meet fellow artists around the world and get exposure in their circles. Events organized by these little societies evolved to become international, and this scene, building itself from the bottom up, became a global but also cozy society. Beatboxing just goes so far beyond what it is as an art form of music. On a social level, it creates such strong bonds between people, and it is literally like we get together and it is like family, you know, and these experiences are so powerful, you know, so powerful that it just makes you want to do this forever, you know. Competing against each other has been a significant part of beatboxing society since the beginning. During so-called battles, pairs of artists compete against each other face-to-face, pushing the limits of their talent and knowledge. Today, several countries have beatbox societies that organize worldwide championships. The Swiss city of Basel hosts the Grand Beatbox Battle event organized by Swiss Beatbox. Every year, the world's best beatboxers from the United States to Japan compete against each other. Let's go! Döme also got an invitation to the battle in 2013. Azért is gyakorlok, mert mint itthoni magyar viszonylatban kétszeres bajnok, ebből van már több is, de úgy érzem, és ezáltal úgy érzem, hogy többre vagyok hivatott, és azáltal, hogy kijutok egy ilyen versenyre, tényleg érezhetem, hogy itt egy lehetőség. During the two-day event, the city is host to a beatbox invasion. The unsuspecting passerby can easily get a beatbox overdose if they hang around too much. The first night is the loop station competition, where participants record live sounds and then play them back and forth while making newer and newer sounds, building up a complete track. The second night is for regular beatboxing, one mic and nothing else. In 2013, instead of pair battles, every participant had the chance for a 6-minute solo performance. You want it like this.
nagy számba bekerülni. Én pont, hogy most egy szobában vagyok körülbelül 5 másik világszintű beatboxossal, ez egy megtisztelő érzés, hogy egyáltalán itt lehetek. Let's go! Sokáig viccnek tartottam a beatboxot, nagyon-nagyon sokáig. Mármint csak is a szórakoztató iparban tudtam ezt elképzelni. Aztán, amikor egyre jobban belementem abba, hogy hogyan is lehet ténylegesen, tökéletesen imitálni a hangokat, nem csak dobokat vagy zenei hangokat, hanem bármit, így kezdtem ráébredni arra, hogy ez már tényleg művészi, és ezt lehetne akár akadémiai szinten is oktatni. Most, hogy rájöttem egy teljesen új stílusra, vagy egy új technikára, ami ugye azt eredményezi, hogy kifele normálisan, mint az énekesek, ugye kifele légzéssel éneklünk, és itt nyomjuk meg ugye a rekeszizmunkkal, mint fúvós hangszeresek. Én most arra jöttem rá, hogy el lehet érni ezt ugyanígy befele légzéssel is, és ez megint egy újabb világot nyitott meg előttem. Bobby McFerrin csinál ilyeneket. És egy idő után először egyszerűen utolérhetetlennek és elérhetetlennek találtam, például csak vegyük Bobby McFerrint. Mert hogy ezt lehetetlen csinálni, meg neki csak neki van ilyen hangja is, ezt senki más nem tudja csinálni. De nem, ez megtanulható. Ezért mondom, hogy tényleg egy kicsit komolyabban kéne venni ezt a művészetet, mert ez nem csak prüttyögés, hanem hogyha valaki nem csak csinálja, hanem érti, és el is tudja magyarázni, hogy ezt hogy csinálja, az mondható már szerintem akadémiai szintnek. Én csak egy olyan dolgot akarok csinálni az első 6 percemben, amit szívesen visszanézek, bármikor, amit bárkinek szívesen megmutatok, hogy ez vagyok én, és jó dolgot csináltam. Szóval nem azt az érzetet akarom, hogy meg fogom mutatni, és én vagyok a legjobb, hanem hogy valamit leraktam az asztalra. Szóval ez azért jobb, mert nem ez a battle feeling van, hanem az az érzete van, hogy én most egy jó show-t fogok csinálni nektek, aminek ti örülni fogtok. In the end, Darnie from Singapore won the battle. Számomra a bázeli Grande Beatbox ez egy óriási élménybomba volt. Nem csak azért, mert találkozhattam a nagyokkal, hanem elindított bennem egy olyan folyamatot, hogy van még mit megtanulnom, és inspirálódtam annyira, hogy lelkesebben, még lelkesebben álljak ehhez az egészhez. Így látom egy kicsit az életet is, hogy
hogy rezgés az egész, és ezáltal főleg így a beatbox vezetett erre rá, hogy ezt felfogjam, hogy így érzem az ajkamba is a rezgéseket, meg mostanság így is figyelem a világot, hogy nem csak hogy a hangzás miatt, hogyha elvonatkoztatok a fülemtől, és csak figyelem, látom, meg érzem, akár csak egy busznak a rezgésében, vagy bármiben, egy szárnycsapkodásban meg lehet látni a zenét. As time went by, we looked for newer and newer possibilities and challenges. Little club parties, big festivals, radio shows and negotiations over salaries followed one another. We toured various parts of the country from Dunaújváros to Sárvár, and the countrysides adored us. We even went over the border a couple of times. That's how we got to Transylvania, where the Ton Troopers organizer, creator and performer team invited us, and we got a look at Solidarity and Crossheart parties. Mit szerettél jobban egyébként, ez a kis bulik? Kicsi is, meg a nagy is jó. A Ticsa mondta egyszer, hogy akkor vagy jó, ha 5 embernek is szeretsz játszani, meg 5000 embernek is. Mindegy, hogy hány ember és milyen emberek, csak szeretsz csinálni. Kvázi azt mondhatjuk, hogy egy DJ, akit jónak mondunk, vagy tényleg ilyen népszerűnek mondunk, az a minőségért kapja a gázsit. Igen. Azért a minőségért, amit ő akár zenei ízlésben, akár életben való hozzáállás, meg kommunikációban. Tehát itt szerintem az emberség is lényeg, nem csak az, hogy mit játszol és hogyan. Aki DJ, szerintem ott még számít az, hogy hogyan viselkedsz. Barátságos vagy-e, vagy nagyképű. Szerintem az ott sokat számít, mivel nem feltétlen a zenei megnyilvánulásaidért szeretnek, hanem azért, amilyen ember vagy. DJ, after football player, probably the most popular occupation among youngsters. Nem csak az a lényege a DJ-nek, hogy felrakja slágereket, hanem neveljen is. Tehát irányítsa az aktuális közönséget, és a közönség eldönteti, hogy neki ezt tetszik, vagy nem tetszik. Van olyan, hogy bepróbálsz egy tracket befuttatni, de nem jön össze. DJ QC, born in the year when the first Star Wars movie was released. He later became a big fan of it. His symbol in kindergarten was the table, which he already thought about as a turntable. His favorite animal is the lion, because he thinks he is cool. He likes fried chicken, finds everything funny that makes him laugh, and says women are the most interesting phenomenon in the world. He has worked as a store clerk and also as an auto body manufacturer. He has followed the hip-hop genre since he found it, but likes to experiment with new genres as well. He's one of the members of the Winnie Warrior Scratch Duo. A DJ attól DJ, hogy önmagát adja, úgymond a saját zenét játsza, úgyhogy éppen az aktuális slágereket. De ez nem feltétlenül úgy van, hogy aktuális slágereket játszok, hanem aktuális slágerek közé rakok be olyan zenéket, amiket tudom, hogy nem ismernek például. DJ Dugo, born in the same year as the release of the really popular video game Space Invaders. His favorite color is royal blue, and he likes green apples and all cookies with cottage cheese. He has never flown in a plane, but thinks sooner or later humanity has to go to space because we are destroying Earth. He has worked as a store manager and a stonemason, but sees the biggest business potential in the internet. His first big musical experience was at the age of 13, when he saw DJ Sterbinski scratch live. He is the other member of the Winnie Warrior Scratch Duo. Szeretem azt látni kívülről, és ez nem elszállásképpen, hogy zenél az ember, és tömeg mozog meg rá. Én ezt nagyon szeretem látni. Hogy élvezik azt, amit én élvezek, tehát amit én csinálok. Úgymond ezzel adhatok magamból egy darabot. Tehát, hogy az emberek át éreztetem azt, amit én érzek a zenével. Az emberek, amikor berakok egy tracket, akkor nem csak látni, hogy tudod, örülnek neki, tehát ez nagyon fontos volt számomra, hogy visszakapom azt, tehát szeretetet kapok idézőjelbe az emberektől azzal, hogy szeretik a zenémet, amit játszok. Valahol a közönséged, akkor az a pár, aki soha nem hagy el. Pontosan. Our subcultural music travels give birth to newer and newer fusions every night.
At our joint parties with Vinny Warriors, scratch and turntablism both get the spotlight. QC and Dugo's superpower is that they use the turntable as an instrument and transform into a four-handed band. Sima DJ csak zenéket kever ütemre, party DJ-skedés ugye, mi pedig rendesen zenélünk tulajdonképpen a lemezjátszóval. Ez egy olyan zenei műfaj, ami alapból drága. Tehát, vagy lehet elkezdeni gyakorolni egy otthoni lejátszóval, egy ilyen semmilyen Hát mivel nem a Rózsadombon vagyunk, ezért nem voltak meg azok a lehetőségek anyagilag, hogy megvegyük egyből a legprofibb cuccot, hanem végigjártuk a ranglétát. Tehát először ilyen gyengébb minőségű lemezjátszókkal kezdtük el. Erősítő benne, kapcsoló. Hozzáépít. Átalakítgattuk, tuningolgattuk, tehát így csináld magad, ügy volt az egész. Próbáltuk. És akkor utána szépen lassan tudod így ismertek lettünk első Technics lemezjátszóval zenélést, tudod, így remegés, úristen, tudod, Technics. Akkor az volt az álmom, hogy legyen egy Technics szám, vagy kettő pontosabban. Kicsibe adtam, tudod, mindig kis lépések. És így azt hittem, hogy ha meg lesz a két Technics szám, akkor nekem az életem beteljesül, érted? És igazándiból tulajdonképpen valamilyen szinten átvitt értelemben így is történt. De ezt az utat végig kellett járni, mire oda jutottam, hogy látták bennem emberek azt, hogy ebből lehet valami, és akkor sikerült a lemezjátszót megvennem édesanyám segítségével, egész pontosan. De addig szerelgettünk, fúrtunk, faragtunk, toldoztunk, foldoztunk, variáltunk, ellestük a trükköket, hogy lehet még profibban ugyanazt a dolgot előadni gagyibb felszereléssel. A scratchünk ilyen 50-60%-a igazából az saját gyakorlás, tehát nem az, hogy láttuk, hanem saját tudásunk alapján, amit éppen otthon gyakoroltunk és megtanultunk, és ezt mai napig is használjuk. Ez egy battle dolog. Ez ugyanolyan, mint a break igazándiból. A breakes verseny nélkül tulajdonképpen semmi, mert nem tudja megmutatni azt, amit tud igazándiból. Most egy-két show az sosem ugyanaz, mint amikor az ember rendesen kiáll a másik ellen, és oda pörköl. Ugyanez van a DJ-skedésben is, pontosabban a turntablismben, a scratchben, az is egy battle műfaj, tehát igazándiból akkor tudja megmutatni magát az ember, amikor egy másik ellen áll ki, és hónapokig arra gyakorol, hogy egy olyan műsort rakjon össze, amivel megfogja a többi indulót. Nagyon sokat kaptunk ilyen téren a DMC-s videókból, a DJ világbajnokság DMC. Ott láttuk igazán javarészt a trükköket, amiket így elkezdtünk megtanulgatni. Ezekben a DMC műsorokban nagyon-nagyon fontos volt az, hogy a műsor változatos legyen, magyarul mondva. Nem arról volt, hogy egy ember elenged egy lemezt, és akkor végig scratcheli, hanem ott legalább 20-30 bakelitről, bejelölt helyekről berakott bizonyos részeket, zenei részleteket, van, amikor ütemet húzott, van, amit scratchelt rá, és az egészet összegyújtott. Önmagában is már a turntablism arra hajaz, hogy a meglévő dolgokat teljesen átalakítsad a saját stílusodra. Igazándiból nem arra készültünk sose, legalábbis az elején nem arra készültünk, hogy mi most elmegyünk és fel fogunk itt lépni egy Vinyl Warriors show-val, ott egy Vinyl Warriors show-val, hanem a DJ verseny világát akartuk meghódítani, úgymond.
Igazándiból már nem a hagyományos értelemben vett bakelittel scratchelek. Természetesen ugyanaz a technológia, tehát egy ugyanolyan vinil lemezt használok, mint eddig, csak nem zene van rávágva, hanem egy timecode tulajdonképpen, egy digitális jel, amit a számítógép érzékel, vesz, és azáltal lekezeli az aktuálisan lejátszott, vévet MP3-at. Így hozzájutok olyan felvételekhez is, és le tudom játszani, amiket amúgy egyébként nem tudnék megtenni, mint például saját magam által készített remixek, saját magam által készített alapok. Manapság meg megint nem a bakelitről van itt a szó, hanem a digitális fejlődésről. És a DJ-zés maga mit jelent? Az, hogy két számot összekeversz, és így gyakorlatilag zenét szolgáltatsz húzamosabb ideig embereknek. És ezt gyakorlatilag már egy telefonról meg tudod csinálni, mert ott van egy olyan program, amivel mondjuk két MP3-at el tudsz indítani és összekeverni. Innentől gyakorlatilag, hogyha lazábban veszik ezt a fogalmat, mindenki lehet DJ. Everybody can be a DJ. After all, everybody is capable of putting one track after another. Due to the technology boom, it's easy to mix two tracks together with a laptop or even a phone. And it's not too hard to turn up the volume either! Cutting-edge technology opened up new possibilities, but it also encourages us not to take advantage of them. We live in a world where instant success can be found by pushing a button. But pushing a button is not a big achievement. Tehát el vagyok keseredve igazából. Az, hogy valaki úgy menjen el zenélni és diszkósnak mondja magát azzal, hogy benyom egy szinkron gombot és a két zenét összehúzza és csak fölletolja. Ez szerintem gáz. Tehát egy diszkó szerintem attól diszkós, hogy ő maga kézzel rakja össze a dolgokat, nem pedig egy gépre bízza. Mivel a mostani fiataloknak ugye mindent akarok és most, ugye náluk ez így működik, ő nem fog megtanulni bakelittel semmit. CD-t is már úgy többnyire már hidegen hagyja, mert a laptoppal gyorsabb, egyszerűbb, és pont azért ki se használja a technikai lehetőséget, mert azt viszont akkor meg azt kéne megtanulni. Az emberek biztosra mennek, tehát nem érdekli őket alapvetően az út, őket a cél érdekli. Tehát úgy alapvetően is ilyen szerintem egy picikét az európai gondolkodásmód, hogy mindent egyből akarunk. Tehát, hogy síelni akarok, és akkor tudjak már síelni, de hát ez egy folyamat, tehát hogy ez nincs úgy, hogy csak ráállok a azért megy. Már nincs meg az a respekt a múltra nézve, és most nem egy vagy kettő vagy 3 évről beszélek, hanem akár 10, 20, 30 vagy 40 év. Nulla zenetörténet, tehát tudása nincsen, nincs meg a háttérinfója, hogy mi honnan ered, és nem is foglalkozik vele. Felhígult a szakma mindenféleképpen, ezáltal, hogy most már bárki lehet DJ. Talán régebben meghatározta, 2 dolog határozta meg a DJ-t, egyik, hogy legyen pénze kütyüre, és hogyha van pénze kütyüre, akkor eljut egy szintre, vagy pedig olyan fajta DJ-k voltak, mint mi, akik szarkütyükön kezdtük el, és az elhivatottság volt az első, és aztán szereztük meg a jobb cuccokat. Manapság bárkiből lehet DJ Magyarországon, mondhatjuk ezt. Az DJ lesz? DJ-nek nevezi magát, úgy mondanám. A legfontosabb az, hogy azért egy DJ-nek végig kell járni egy utat ahhoz, hogy egy színvonalat képviseljen, lásd tapasztalat szerzés, és hogyha ezen az úton nem megy végig, akkor nem tudja kezelni a helyzetet, nem lesz jó a műsora. Azt is figyelembe kell venni, és ezt nagyon nem veszik figyelembe jelenleg Magyarországon a klubtulajdonosok, hogy amikor te felállsz a DJ pultra, akkor ott neked felelősséged van.
egy olyan felelősség, hogy az embereket szórakoztatni kell. És tőled függ az, hogy mennyi ember fog ott maradni, mekkora lesz a fogyasztása a helynek, STB, érted? Tehát ez egy olyan felelősségteljes munka, hogy akár el is lehet rontani úgy egy bulit, érted, hogy utána úgy mennek haza, hogy többet nem jönnek ide az emberek. És ezt a felelősséget kell megfizetni, hogy te ott tartod az embereket és szórakoztatod. Ez Magyarországon jelenleg eléggé alulfizetett, kivéve a sztár DJ-k körében, akik nem undergroundot nyomnak, hanem most jelenleg mainstreamet. Ez szerintem nagyon sokáig még probléma lesz itt Magyarországon, de hát nagyon jól tudjuk, hogy milyen helyzetben van most jelenleg a Miért nem mentek külföldre? Hát figyelj, én 20 évet raktam abba bele, hogy itthon kialakítsak magamról egy image-et, egy megítélést kapjak, érted? Ezért nagyon sokat dolgoztam. Kint ezt előről kéne kezdeni, de teljesen. Én elsősorban ezért, mert én szeretek itthon lenni, szeretem a barátaimat, a családomat. Én azt mondtam, amíg megtehetem, addig én itthon szeretnék lenni. Attól függetlenül, hogy jelenleg több barátom is kidiszidált, mert egyszerűen nem volt képes itthon a fizetéséből megélni. Én hiszek abban, hogy itt is lehet boldogulni azért, hogyha a megfelelő munkádat belefekteted az egészbe, meg fog térülni időben. Nagyon sokat vártunk, hogy azért eljussunk oda, ahol vagyunk, és mondom, az elején teljesen ingyen játszottunk 5 évig, hogy Magyarországon azért ismertek legyünk. Ez egy hosszú folyamat. Magyarországon az undergroundban sajnos hosszabb folyamat. Homo digitalis, the new human race which conquered the digital world. The ones who can't keep up will go extinct. Big analog studios have shrunk to the size of a laptop. The composers of the new world use ones and zeros as instruments. Creating art is not only the privilege of the elite. Everybody can be a pop star. Now, anybody can produce a track, and yeah, it's making it a bit more saturated. There's a lot of shit out there, like, because anybody can do it. Everybody's got good access to making music now. But you still got to come up with good ideas and good philosophy. Art is art. Whether you're going to make something artistic with your hands, you're going to do something artistic with your voice, or with your body, or with your computer, or with your camera, you still got to come up with a good idea, good style, and good philosophy. So it's good that everybody has access to, you know, production materials, but you still need to access your brain. People will have more opportunities to make music because it's easier to get it, because it's all software and cheaper to do it, isn't it? So that's why you get 15-year-old producers who are off the hook, you know, Gancha, Ruin, Memtrix, drum and bass producers, they're producing ridiculously good music just through software in their bedrooms. Bedroom producer. Somebody who makes music without any professional studio equipment in his own room with a computer. The works of bedroom producers can easily stay between their own four walls, but with the help of the internet, they can reach millions. On the internet, somebody can stumble upon a track like this and even play it in front of a crowd on the other side of the world. The creator mostly stays nameless. That's how the unknown superstars of the modern era are born. Shaman, bedroom producer. Born in the year of the establishment of Apple. He likes oranges but not orange juice. Likes to read books that are considered to be lame by today's youth. He has worked as a bartender, chauffeur, glazier and tailor, as well as a cook's helper, storage clerk and a powder coater. Salvador Dali's work and the demo scene subculture have had a big effect on him. He has been producing Goa, trance and chill-out tracks in a 10-story apartment building in Nagykanizsa for 20 years. And some of his music has even been released in the United States. He sometimes appears as a Goa DJ. Mi az, ami számodra azt mondod, hogy cél ebben a zenében? Neked az a lényeg, hogy sok ember szórakozzon rád, az, hogy hallgassák a rádióban a zenédet. Miért? Mondanám azt, hogy ez nem fontos, de fontos szín. Nyilván nem azért csinálom én se, hogy csak magamnak csináljam a dolgokat. Lényegében számomra az egy elégtétel, amikor játsszák a zenédet, és akkor több ezer vagy több tízezer ember ott ugrál rá. Nyilván nem vagyok jelen a helyszínen, de a visszajelzések azok elég pozitívak ebből, és ez egy ilyen nagyon jó érzéssel tölti el az embert, hogy tudja azt, hogy igen, ez mondjuk az essence
néven futó dolognál, ez például a 2010-es Ausztrál turnéját, a Four Strings, az egy ilyen meghatározó csapat volt a trance műfaján belül 2000-től olyan 2005-ig, közben van a DJ vonaluk, és azzal a DJ mixes történettel nyomnak turnékat, és az Ausztrál turnékon a mi zenénket játszotta a jó ember 1 éven keresztül. És akkor ugyanez igaz például a 2010-es budapesti The Fridge Fesztivál. Volt munkatársam és barátom, volt ezen a bulin, és amikor hajnali 3-kor felhív telefonon, hogy ezt figyeld, mi szól. És akkor mondom, mi? És akkor telefonért tartja bele a levegőbe, és akkor hallom az Animal Sound System 68 remixét, amit én csináltam, és azt játsszák. És mondja, hogy 3-4 ezer ember volt ott, és mindenki üvöltött meg, ugrált rá, és akkor kérdeztem, hogy ki játszik. És mondja, Chris McDandy rakta fel. Mondom, köszönöm szépen, mondom, akkor így erről így ennyit. Tehát így azért végül is ott vagyok valahol, csak nem tudják, hogy ki az, aki ezeket véghez viszi. Próbálok az embereknek valami olyasmit adni vagy nyújtani, egy kicsivel többet, mint amit egy zene tud adni. Tehát megpróbálom magamat, és magam által valamit sugallni számukra. Amikor meghallgatja, ne az legyen, hogy hopp, hallgattam valamit, jó van, töröljük, ugorjunk rajta, hanem valami megfogja, és mindig visszatérjen, hogy mindig nyújt neki valami újat, mindig hall benne valami hangot, egy új hangzást, ami tovább viszi a gondolatát azon a zenén, hogy mi volt az, ami őt megfogta igazából. Ne félj, hajó! Rajtad a holnap hőse, röhögjenek a részeg evezősre. Röpülj, hajó! Ne félj, hajó! Rajtad a holnap hőse. Én nálam, hogy mondjam, van ez a nagyon érzelmes világ, ez a chill out ambient, tehát inkább ez, de ezt meg a magyar költőknek a verseivel próbálom egy kicsikét fűszerezni, hogy a fiatalok amúgy sem olvasnak szép irodalmat, pláne nem igen tanulnak verset, akkor valahogy így próbálom hozzájuk eljutatni a zene által a verseket. És nem egy ilyen bejegyzés van a YouTube-on is, ami visszajelzés számomra az, hogy meghallgatta, és egész addigi életében utálta a verseket, tehát tényleg nem akarta megtanulni, és a zenével együtt az első 35-40 másodperc számára egy olyan meghatározó volt, amire azt mondta, hogy most már érti a verset, hogy miről szól, megtanulta, és az a csengő hangja, tehát ennél nagyobb elismerés szerintem nem kell egy producernek, hogy valaki felteszi az ő zenéjét csengő hangnak. És a legjobb meg az, amikor egy teljesen más ember telefonál rám az ország másik végéből, és azt mondja, hogy öregem, hát hallottam a zenédet, mellettem valakinek azt szólt a telefonján. Simán, mint producer, keresett, szeretett és játszott külföldön is akár. Hát ez ilyen fogos, ugye nagyon sok dolgot így össze lehetne így vonni, inkább mondjuk így a szerencse volt az, ami ebbe az irányba vitt, hogy külföldön megismertek, és inkább az, hogy rákattintottak a YouTube-on valamire, csak azt nem mellé nyúlt, és az én zenén jött be, és akkor hirtelen lehidalt, hogy most ő honnét van, vagy mit csinált, mert ez egyszerűen eszméletlen jó, és ő visszakeresett, hogy akkor ki vagyok, nyilván ugye a nevemre rábökött, átnézte ott az adatlapomat, megkereste a Facebook hozzáférésem, és akkor jött egy egyéb kategóriában, nyilván nem ismerősöm, tehát nem tudom, hogy micsoda, jött egy üzenet, hogy öregem, de nagyon jó vagy, és ajánlottak be különböző kiadókhoz. És ami az újdonság, egy amerikai kiadónál jelent meg Goa. Tehát akkor gyakorlatilag most elkezdődött egy olyan, hogy a tengeren túlon az Egyesült Államokban megjelent egy zenér. Már 3, önállók, 3. De ugye ez ilyen szépen felépített, mert lényegében az első 2 az trance. Mert azt mondták, hogy az jobban megy, aztán rájöttek, hogy nem. Viszont ez mondjuk egy eléggé olyan fúziós zene, hogy azért több dolgot átfog, tehát itt azért több mindenkit meg lehet vele érinteni. Hát nem tudom, hallgassuk, tehát ez ilyen érdekes, inkább úgy mondanám. Hát jelenleg ott tartunk, hogy 3 rádióba kell gyártanom hozzájuk Amerikába mixet.
nem magamnak írok, nem a kiadónak írok, hanem a közönségnek írok, és a közönség a legnagyobb bírász ebben az egész történetben, amikor azt mondja, hogy na ez jó volt, ez nem volt jó. Nyilván a lejátszások a YouTube-on, a letöltések, a hozzászólások, a lájkolások, bármi dolog, ami ezzel összefügg, nyilván ez egy visszajelzés. Ami probléma az, hogy a jelenlegi állapot az azt mutatja, hogy ez nem nagyon megy Magyarországon. Külföldön még azért csak-csak, Nincs visszajelzés. de nincs visszajelzés egyáltalán. Még az se, aki teszem azt játszotta volna, vagy játszotta is valami bulin, de egyszerűen nincs. Hogy ami van, az meg inkább csak a barátoktól, az meg nem ugyanaz, mint amikor mondjuk teljesen az ismeretlenségből valaki odaírja, vagy oda jön, hogy fú, ez nagyon jó volt öreg, akkor tovább ezen az úton. Nem tudom, ez adna mindig egy ilyen lökést az embernek, aki alkot, én azt mondom. Az élő zenéléshez ott nyilván számít az, hogy az ember hol él, de az internet az nemzetközi szinten bárhova képes transportálni a művészt. Hogy látod ezt, ez mennyire számít neked? Volt már rá példa, amikor volt egy programom, amivel meg tudtam nézni például, hogy honnét hallgatták a zenéimet SoundCloudon, tehát voltam előfizető, és akkor be tudtam menni, és ilyen volt, hogy San Salvador, meg India, meg ilyenek, és néztem, hogy úristen, mondom, meddig jutott el a zeném. Tehát, és hogy keveredett oda? Igen, tehát, és akkor a SoundCloud, tehát semmi egyéb extra, csak hát gondolom ott is így hallgatgattak, nyomkodtak, és akkor szépen apránként azért oda-oda keveredtek hozzám. És akkor teljesen jó érzés azért az, hogy nem csak itt országon belül hallgatnak, hanem országon kívül is. És pont ez a pláne, hogy például a városon belül megkérdeznéd, szerintem 10 ember, ha vágná az 50 000-ből. Céljaidat tekintve mi változott az elmúlt időszakban? Mi volt a célod, amikor először álmodoztál a zenélésről, és most, hogy látod, hogy eljutottál azért most már valahova, tudsz zenét írni, kiadták zenédet. Most hogy látod ahhoz képest? A 90-es években, amikor túlbuzgott bennem az ifjonti vér, akkor még mindig azt mondtam, hogy megváltom a világot a zenémmel, tehát tényleg beleláttam mindent, hogy ez most annyira ütős lett, hogy ez most bárhova elküldeném, akkor lehidalna tőle mindenki. Most visszahallgatva természetesen inkább én hidalok le, hogy Jézus Mária. Nyilván tele volt azért hibával. Az akkori énemmel talán mondjuk ezt értetném meg, hogy nem minden a hírnév. Tehát kicsit visszavenni, inkább egy kicsit a minőség felé orientálódni, sohasem árt, hogyha minőséget csinálsz, és akkor inkább az alapján ítélnek meg, nem pedig a mennyiség alapján, ami után meg igazából húznak egy sablont, hogy te egy ilyen klisé ember vagy, hogy te mindig csak ezt tudod csinálni, és kész, ennyi. Nyilván nekem is vannak bizonyos terveim, és a tervek leginkább mondjuk az, hogy ha más nem, akkor legalább szűk hazámba, tehát Magyarországon az elérni egy olyan helyre, vagy egy zeneileg ismert élvonalba, hogy tudják, hogy ki vagyok. Getting known is not easy, especially not in a style that doesn't have a big audience. There are 4 things worth knowing about the electronic hardcore music style. It evolved in the early 90s. It can shock inexperienced ears. Few people care about it in Hungary. And nowadays, Savage has been organizing hardcore parties and writing hardcore music. Miért nyúlsz bele egy olyan stílusba, ami nem feltétlenül tűnik az egyik ilyen meggondoltabb, hogy így mondjam, szakmai lépésnek? Tehát, hogy kvázi egy olyan stílus felé nyúlsz, miközben sok energiát teszel abban, hogy zenei karrier gondolkodás alatt nem azt értettem, hogy észszerű lépéseket kell tenni. Mert az, hogy mondjuk egy olyan zenei stílust kezdek el kedvelni, hirdetni és játszani a nevemmel, ami mondjuk Magyarországon annyira nem ismert, és így nem is érhetek el akkora sikereket, azt szerintem nem baj, ha ezt csinálom, mert azért csinálom, mert tetszik és szeretem azt a zenei stílust, azt a közönséget, azt a közeget. Ha azért csinálnék ilyet, azért választanék egy olyan stílust, mert sok ember szereti, mert sok pénzt lehet belekeresni, szarok a pénzre. Nem ez érdekel. Hát de mégis ebből élsz. Ebből élek, de nem az a célom, hogy harácsoljak össze egy csomó pénzt mindenhonnan. Éljek meg.
és közben meg csinálhassuk azt, amit szeretünk. Azt tudom, hogy nagyon klisé, de akkor is így van. Music styles ignored by record labels and the mainstream media didn't have much chance of getting wide recognition back in the day. The Hungarian hip-hop genre, building itself up from the bottom, had a hard time getting a fan base for many years. Popular radio channels didn't air it, record labels didn't release it, but the genre blossomed with a narrow, small audience. The digital revolution changed everything. The internet and digital technology, accessible to everyone, reshaped the music industry completely. The significance of record labels which controlled mainstream music has changed and decayed. For genres building themselves up from the bottom, success was once unimaginable without a record label and money. As of today, thanks to the digital revolution, it can easily be done. Also, along with technology, the genre had to evolve too. Az, hogy a hip-hop ilyen szinten megerősödött az elmúlt pár évben, az valami egészen elképesztő. Ez szerintem az a legújabb és legnagyobb magyar könnyűzenei teljesítmény, vagy hír, vagy történés, amiről beszélhetünk. Egyszer len, mint a lift, ez így megy, mindig más a szitu, bejárunk minden szinten. Körülbelül 10-12 éve van a DSP, mi minden hip-hop buliba elmentünk vidékre a világ végére vonattal, összekabartuk a kis pénzünket, ott aludtunk a peronon, tudod, úgy jöttünk haza, átjártuk az egész, ezt az utat végigjártuk teljesen dipával. Mindenhova elmentünk 0 forintért, tudod. Meg amikor elkezdtek hívogatni, fellépni, akkor is mondták, hogy hát fellépés nem tudnak fizetni, de vonatot se, de majd egy sört adnak, sört se adtak, tudod. De nem baj, elmentünk, mikrofonba reppeltünk, megérte. Hazafele meg szoptunk a pályaudvaron, mindig az volt. Magyarországon most van az, aminek 90-es években kellett volna történnie, amikor a magyar hip-hop előadók olyan szintre érkeztek az elmúlt 5-10 év alatt, hogy azért tényleg már akár, hogyha mondjuk angolul rappelnének, akkor külföldön is megállnák a helyüket. Ez régebben nem volt meg, és nagyon érdekes, hogy most virágzik leginkább a magyar hip-hop szféra, tehát nagyon komoly teltházas bulikat csinálnak a mostani előtérben futó hip-hop csapatok. Nyitott szemmel, járj és kelj fel mindig mindenhova, nyitott szemmel, nyitott hájjal, felemet fejjel, nyitott szemmel, hogy tudja benne mi van nyitott szemmel, ez vagy csak szemelő, csak nyitott szemmel. Mi vagyunk pont az a generáció, aki úgy tudott kinőni a nagy porból tulajdonképpen, hogy nem volt a különböző segítségeink marketingben. Tehát, hogy emlékszem, hogy még a Körkorkép után volt egy ilyen felkérésünk, hogy elmentünk a Warnerhez, és tárgyaltunk egy fószerrel, aki ott a fő megfejtő volt, és akkor akkoriban az volt a bevett módszer, hogyha egy nagy kiadó fölfigyel rád, és hogyha nagy kiadó pumpál beléd pénzt, akkor képes vagy videóklipet készíteni, akkor képes vagy egy ilyen nagyobb cégen, egy ilyen nagyobb major cégen keresztül promózni az anyagodat. Magazinokba, akkor Betónak majd a Bravo magazinban, nem tudom, mi volt akkor a menete. Valószínűleg nagyon jól döntöttünk, hogy nem léptünk bele egy ilyen több éves kötelességbe, vagy nem tudom, hogy ez hogyan megy keresztbe, de gondolom ez inkább adok, mint kapok lett volna. Viszont mi ugye az a generáció vagyunk, ahol a Facebookon keresztül már tök gyorsan tudunk kommunikálni, illetve hogy egy olcsóbb Canon kamerával már meg lehet csinálni egy tök jó videoklipet, és egészen addig, amíg hónapokat kellett várni, hogy valamilyen szallagot megszerezzél egy menő rendezőtől, akinek a seggébe ültél reggeltől estig, és akkor talán volt rá egy kicsi anyagot, hogy ezt leforgass, hogyha minden összejön, minden fényekkel. Ezeket ma már tudjuk rekonstruálni olcsó pénzből. És úgy gondolom, hogy talán ez egy nagyon-nagyon nagy előrelépés volt. Tehát ugye a mi zenekarunknál nem volt pénz. Nem tudod, hogy holnap mit veszítesz, mit nyersz, kip-kop, a sors, amit nem ismersz. Amit meg tudsz csinálni a két kezeddel, a spanyaiddal, a bartelbe, olyan emberekkel, akit ismersz, úgyis minden erről szól, vágod? Ez a spanod ezt tudja, ez a spanod ezt tudja, összehozzátok magatoknak. Ez szerintem nem feltétlenül kell egy kiadó, mert amit itt biztosít egy kiadó, az közel sem annyi, mint amit külföldön biztosít. Szóval nem rak be egy autóba és nem szór tele pénzzel, mert itt nincs ilyen. Olyan dolgokat csinál, amit egy kis odafigyelésre és rutinnal magadnak is meg tudsz csinálni. The big paradox of the internet is that while it opens a window to the world and we can get any content through it, this huge information flood also hides certain content from us. On the internet, everybody can share anything, and millions do this every day. Whether we write music or organize parties, our presence on the internet has to battle thousands of pages of related content to reach our fanbase and target audience. Even if something is good, it won't stand out in this content-overloaded world of ours.
De ez is kommunikáció kérdés, mert hogyha fogod magad és belinkeled a Mixcloud-odnak a címét, és leposztolod, és kész, és semmit nem írsz mellé mondjuk, akkor az nem biztos, hogy bárkit érdekelni fog. Átsiklanak rajta az emberek. Nem csak a zenélés van, hanem a kommunikáció, hogy az emberekkel hogyan tudatod ezt. Vagy ha az emberek érdeklődnek, akkor azt te hogyan fogadod és hogyan válaszolsz. Nagyon-nagyon durva és bonyolult dolog ez, de szerintem ezt érdemes, nem azt mondom kitanulni, de érdemes erre figyelni. A mostani zenészek, vagy a mostani alkotók azok nem attól lesznek alkotók, hogy írnak egy dalt és azt kirakják valahova, hanem ehhez már millió dolognak kell társulnia. Dani Karanyi started as a bedroom producer. He has released 3 albums in the last 10 years, and 2 of them won Best Hungarian Electronic Music Album of the Year in the Phonograms, the Hungarian equivalent of the Grammys. Olyanok például, hogy branding, tehát hogy kell egy logó, kell már, hogy egy arculata legyen, kell, hogy folyamatosan tudjon kommunikálni magadról a Facebookon, vagy bármilyen más felületen. Kell, hogy legyen egy koncepciója a megjelenésekről. Mindenhol jelen kell lenned frissen. Tehát az nincs, hogy mondjuk egy megosztó oldalra felregisztrálok, feltöltök egy zenét, és eltelik 2-3 év, és nem is nézek rá. Tényleg ez is egy ilyen plusz munka az mellett, hogy valamit csinálsz, valamit kreálsz, valami újat. Ezt meg is kell tudnod osztanod. Legyen egy profilod, legyen egy arculatod, amit képviselsz, legyen, tehát végülis egy marketinget kell magad felé vagy köré építened önállóan. Te számodra is látható a japán szobazenész. Ha érdekel a japán szobazenész, és itt ezen van a hangsúly. Tehát, hogy látható-e, vagy pedig belekerül a köztudatba, vagy belekerül a tudatodba. Tehát, hogy te keresel rá, vagy pedig ő talál téged meg. És az, hogy ő találjon téged meg, az egy őrült nagy feladat. Tehát, hogy ahhoz kell az, hogy menedzsment, hogy PR, meg igazából ez a kulcsfeladat, ez volt mindig is a nagy feladat. The possibility of doing worldwide self-management and creating quality content becoming available to everyone has opened the way from the streets to the biggest stages. I saw the Australian Dub-FX on YouTube a couple of years ago. He was captured on video while he was out in the streets, nameless, making music with his mouth and a loop machine. He does the same in 2013 in sold-out festival arenas. The reason why I became successful wasn't just because of the internet, and it wasn't just because of street performing, it was both together. I was on the street for 7 years performing around Europe. I was out 4 days a week for 3 to 4 hours every time. That's a lot of performing. And I sold anywhere between 50 to 150 CDs a day on the street. So I was doing that 4 days a week. And I spread my music. I was selling basically like around 600 CDs a week. And I did that for 7 years. So for the first 3-4 years that I was doing that, my music went all over the place just from me giving my CD to people there. Then when YouTube came along and people were already expecting this, they were looking for me because they saw me on the street. Because it's one thing when you hear someone says, listen to this music, and you listen to it and you're like, okay, great. But when you see it and you watch it, then the first thing people say when they go home is, I want to see that again. So people were searching for it on YouTube. And then after about 3-4 years, videos started to appear on YouTube. And then because of all the groundwork that I set off on the street for so many years, that combined with the YouTube basically exploded. Anyone can do it. Anybody. You just have to just do it. The only person stopping you from doing what you want to do is you. Not the police, not the government,
people make up excuses. I used to go to cities where the police said, you can't street perform, but I did it anyway, and the police would dance to my music and they would buy my CDs. Elkezdesz játszani ilyen zenéket, felveszed, kiteszed, felveszed a kontaktust a közönséggel és a szervezőkkel. Most mi van a szcéna többi tagjával? Szívesen fogadják az újakat? Kell nekik a konkurencia? Stb. Szinte 100%-osnak lehet azt mondani, hogy ha megjelenik egy új előadó, akkor akik régebb óta benne vannak az adott körben, zenei körben, nevezzük szcénának, rögtön kritikus szemmel fognak ránézni, mert mi van, ha jobb, mi van, ha lemos minket a pályáról, mi van, ha lehetőségeket vesztünk ezzel. Ezáltal arra sarkalja, vagy szerintem arra kéne, hogy sarkalja a többi előadót, hogy próbáljanak ők is újat mutatni. Ezáltal sokkal jobban felpörgetve az adott zenei szcénát. És ezzel lehetne előrevinni bármit is, kultúrát. Csak sajnos nem ez van, hogy az újak motiválják a régieket, hanem a régiek bekényelmesedve próbálnak keresztbe tenni az újaknak, hogy ők még azért maradjanak a posztjukon, az újak meg még maradjanak kicsit ülve. Nem azt mondom, hogy nem ezt kéne, mert ez is biztos egy megoldás, de szerintem az lenne a megoldás, hogy teret adni néhány feltörekvőnek, és ezáltal motiváltnak érezni magad öregként arra, hogy te is próbálj még újat mutatni. Mert ezzel lehet előrevinni bármit is. People who are only after the money in culture are afraid of the competition. Döme is not scared. He organizes beatbox battles and workshops, and with the help of his special sound effects, he gave birth to the Beachbox Creatures Society. Ez egy olyan fajta rezgés, ami a didgeridoohoz hasonló, ami egy ausztráliai hangszer. És így ennek a technikának az utánzása a bugyborúgy lény, ami ilyen Beachbox Creatures, ha mondhatom így, ami így szól. És ezt mi így itthon így eléggé sűrűn csináljuk, ezért, mivel már annyira sokszor csináljuk, ezért találtuk ki, hogy mi bugyborúgy lények vagyunk. The Beachbox Creatures live a reclusive lifestyle. In the depths of the forest, it's common to hear the distinctive sounds with which they communicate with each other. It's rare to see them face to face, but if we manage to stumble upon them, they act very friendly. Azért már egy jó ideje nyomjátok. Érdekel titeket a következő generáció? Akár a közönség szempontjából, akár pedig új sketch? Mindenféleképpen, természetesen. Elindítottunk egy ilyen workshop sorozatot, ahol az emberek megismerkedhetnek a scratch tudományával, különböző trükkökkel, és ki is tudják ott próbálni gyorsba, hogy milyen feeling ez az egész. És ezt próbáljuk mostanában így nyomatni, hogy az utánpótlás azért nagyjából elinduljon valamilyen szintre. Sometimes it's good to travel not knowing what the destination is. We get on the road because we crave something new and unknown. We don't know what awaits us on the road, but we hope that it will be something that we have never seen before. On random trip shows, we never know which musical direction we will start at and where we will arrive at the end of the concert. These improvising tours were brought to life by QC and Javor Delov in 2008 in a narrow, muggy basement. They are the core performers, and the others on stage change every week. The kind of music they will play becomes clear only during the concert. There are no two identical formations, no identical music. They have managed to find a form of improvisation and jamming present since prehistoric times, which attracts more and more people week by week. This is how it is, how they going on.
Gotta put it down there for my dancing. Az első próbánk minden egyes formációval egyben a főpróba is, ami a fellépés előtti beállásban valósul meg elsősorban, és hát lesz, ami lesz alapon. I don't know better way. I run their rings when I come down FBIC. Az emberek úgy járnak koncertre, hogy konkrétan csak a cél érdekli őket. Yavor Delov, drummer. Born in the year when John Lennon was shot. His favorite superhero is Bruce Lee, but Iron Man is up and coming. His favorite subject is skipping class, and his favorite food is sweets. After studying at a number of music schools, he got his degree at the Liszt Franz Music University, majoring in jazz drum. He flies kites in his free time. Azok az emberek, akik tényleg többször már eljöttek bulinkra, azok szerintem felfedezhetik maguknak azt, hogy nem csak a célt kell megélni. Tehát egyszerűen ez egy olyan társasjáték, ahol az a poén, hogy te végigmész tényleg a mindenféle stációkon. Tehát te végig asszisztálod, mint közönség az, hogy hangolódnak a csávók. Mellé nyúlt a form, egy kicsit hamiskás még. Egy teljesen más részt tudtam volna elképzelni. Erre váltott a dobos. Miért? És aztán valami ebből a halmazból kialakult. It's like an American dream, straight out of magazine. A Ramdonra nem lehet semmilyen stílust rá titulálni igazándiból, mert az úgy mondanám, hogy zene. A Random Trip a zene. Ennek a random trippes történetnek az egyik erőssége az az, hogy ha eljössz, akkor benne vagy a buliba, ha nem, akkor nem. Tehát, hogy nem tudok azzal mit kezdeni, hogy kint rekednek emberek, mert lusták mondjuk a neten megvenni a jegyet, vagy nem tudok azzal mit kezdeni, hogy basszus akartam jönni, de nem jöttem el, és Dub FX fellépett meg, a mit tudom én, felpattant a színpadra a Fábián Júli, vagy a nem tudom én milyen külföldi akár kicsoda, vagy bármelyik magyar rapper, mert éppen ott járt. Nem tudok ezzel a dologgal mit kezdeni, de nem is kell. Tehát ez az üzenet a dolognak. Ha eljössz, ha szánsz rá időt, akkor szánsz rá. Sose tudni, hogy mi fog történni, pont ez a lényege. Tehát, és például cimboráktól, barátoktól sokszor hallom azt, hogy milyen volt most a Random Trip. Hát mondom, Frenedik is volt, óriási parti volt, olyan zenék jöttek össze, hogy kapásból 3 album kijönne az egészből, és akkor fogja a félt, atya úristen, erre nem jöttem el, basszus, csak kihagytam, érted? Mondom, látod, nem szabad egyet se kihagyni. Yeah. How's everyone feeling tonight? Yeah. Hey, sound the rhythm comes straight from your ears. Ide jött a Dub FX, konkrétan ő
itt nyaralt, és feljött a színpadra, megkérdezte, hogy beszállhat-e, mert hogy egy ismerősünk elhozta ide. Akkor kérdezte, hogy te valami lesz este a városban, nincs valami buli, úgy elmennénk meg. És hogy van ez a koncert, ilyen improvizatív? Jövök. Ez csak a jelenben létező dolog, akkor, amikor megél. Produkció közben scratcherek, szájdobolok, beatboxolok, meg akapellákat keverek. Tényleg nem tudom eldönteni, hogy sokszor, hogy most ez valami nagy dolog, ami történik, vagy egyszerűen csak pusztán egy jól elkapott pillanat. Nem akarom túl misztifikálni ezt a dolgot, egyszerűen arról szól a dolog, hogy néha úgy érzem, hogy valamiben tökre belenyúltunk. És igazándiból klassz a történet, mert teret engedünk végül is annak, hogy polírozatlanul felvállalva azt, hogy hibázunk, és egyébként nincs is hiba, mert mi a hiba? A hiba az végül is valahol az egy ilyen sztoriba, ha te nem azt játszod be, amit be kellett volna. De honnan tudod, hogy mit kellett volna bejátszani? Hát nem volt ledumálva semmi. Tehát, hogy mégis azt gondolom, hogy ezek azok az úgynevezett hibák, amik előre viszik a zenét, ezek azok a dolgok, amiktől az egész átütő tud lenni, és más. Szeretném azt, hogyha észrevennék, hogy mennyire tehetséges emberek vannak. Tehát ott van a Farkas Izsák, úgy hegedül, hogy tényleg mindenki megőrül a buli végére, de ha most te elmennéd a városba, és 20 ember elé oda nyomnád a mikrofont, hogy Farkas Izsák, nem tudnál. Nem tudnál. Pedig hát ezt kéne tudni, basszus, és nem az, hogy most az XY most szétment a csajával, vagy sem, vagy most akkor tényleg a Mars Janikó kanapét vett. Nem áll, tehát, hogy így. Mondjuk azt is megértem, hogy ez nem sztori, hogy valami jó. Egyelőre az a legfontosabb tényleg, hogy elrángassuk az embereket a koncertünkre, vagy egyáltalán fejljük az emberek figyelmét arra, hogy nem mindig az a frankó, ami a tuti biztos. És hogy lehet, hogy néha lehet egy picit kockáztatni, és lehet, hogy érdemes eljárni élő koncertre, és nem otthon órákon át szörfözgetni az interneten, a YouTube-on, és csak úgy koncerteket nézni. Tehát, hogy nem csak a mi koncertünkről beszélek, hanem bármilyen koncertről. Fel kell állni, és el kell jönni. The internet didn't just give artists a chance to get their work to everyone. It also gave the audience a chance to find anything. The database of available music has widened extremely. Today we can't just consume what is served to us by the mainstream media. Of course, we have to take some steps. It's up to us if we look for something that is valuable to us, or if we just satisfy ourselves with something we are handed. We have to uncover the joy of discovery. As easy as that can be in this information overdose world of ours. That's how hard it is sometimes. Ma az embereknek a zenei ízlése sokkal beszűkültebb, mint 5-10 évvel ezelőtt, pontosan azért, mert a választási lehetőségeknek a végtelen száma megbénít. Tehát most képzeld el, tehát, hogy én nagyon jól emlékszem, és tök mindegy, mindenki tölt le zenét, amikor bejött a Napster, és én a klienst feltelepítettem, és akkor
az az érzés, és nem tudtam magamba feldolgozni, hogy most beütök ide bármit, és akkor 2 perc ott van. De akkor mivel kezdjem? Hogy akkor mi legyen az első? Mit szedjek le? Mit töltsek le? Jézusom! És akkor napokig nem nyúltam Napsterhez pont emiatt, mert így egyszerűen nem tudtam ezt feldolgozni, hogy bármihez hozzáférhetek, Atya Úristen. Love it roll, not the symbol of by a convoy. Darling, I wanna move to the pace of my soul. Otherwise, this creature makes my head bold. Original boots from Hanzon. Az emberek nem szeretik szerintem az ismeretlen dolgokat. Nem akarnak nagyon kockáztatni. Több okból sem. Egyrészt azért, mert valahogy szerintem a társadalmi berendezkedésünk is ilyen. Tehát minden, amit kapunk egymástól, vagy minden, ami körülvesz minket, az leginkább azt mondja, hogy menjél a biztosra, a tutira, a fixre, biztosíts be magadat előre. Tök mindegy, hogy miről van szó. Valamit az embereknek, bármiről legyen szó, bele kell fektetni. És tényleg annyira elkényelmesedtünk, de bekapcsolom a tévét, és ott van az egész világ. Tök mindegy, hogy miről beszélgetünk, hogy most cápákat nézegetünk éppen a nem tudom, egy természetfilmcsatornán, vagy egy kőkemény pornó így bezuhan éjjel 1:30 a nagyszobába. Ott van minden, de ez csak a világnak egy szelete. Igazán az igazi hatások, azok amikért te teszel is valamit. Ha az emberek mernének váltani, és nem mindig követnék a média által megszabott dolgokat, nem mindig a közízlést így van, és a nagy kluboknak az érdekeit követnék, hogy te akkor is azt teszed meg, hogy letolok a torkodon, hanem tényleg azt mondja, hogy na jó, most ezen a hétvégén nem érdekel, elmegyek máshova. Körbenézek. Így van, mi újság van, vennének annyi bátorságot, meg nem tudom, lenne annyi erő a lábukba, hogy az a 250 métert megteszik erre kifelé, akkor lényegében teljesen új közegbe csöppennének, és lehet, hogy még is tetszene nekik. Így érnek olyan hatások, amivel így az ember nem gondolná, hogy oké, ez jó is lehet. És ott megkapod. És azért, mert sok ember ugrál rá. Te otthon, mikor hallgatod azt, azért nem biztos, hogy tetszik, de lehet, hogy látod, hogy más mennyire örül neki, mennyire mozog rá, mennyire jó ez, és egy milyen jó hangulatot tud csinálni, ezt téged is bele tud vonni. És egy kicsit el tudsz vonatkoztatni attól, amiben úgy már élsz évek óta, és ez kell. Van egy réteg, aki úgy általában azt így elmondhatjuk, hogy szeretik, hogyha irányítják őket. És azt is szeretik, hogyha egyébként teljesen kézenfekvő dolgokkal meggyőzik őket arról, hogy nekik akkor jó, ha ezt veszed, ha ezt eszed, ha ezt hallgatod, ha ezt nézed meg, ha oda mész el. Tehát valakinek tényleg tökre elég az, hogy felvesz egy rakás hitelt, és vesz belőle egy vékony tévét, aminek nagy a monitora. Nem tudom, tehát hogy így valakinek zenébe is elég ez. Bekapcsolom a tévét, ami ott jön, az tök jó. Valakinek meg ez sose jött be. Leül a net elé, és elkezd szörfölni rajta, és talál egy-két olyan, lehet, hogy tök ismeretlen angol zenekart, aminek a révén elkeveredik mondjuk egy dél-afrikai előadóhoz, és azt mondja, hogy na, ebben a manusban van valami. Nem vagyok annak a híve, hogy feltétlenül csak olyanok zenéljenek például helyeken, akiknek már 1000 éve nagy neve van, igazából már csak neve, vagy igazából már csak neve van, másra nincs. Inkább zenéljek olyan tehetségek, akik megérdemlik, és máshol nem jutnak szóhoz ilyen-olyan okok miatt. Mindig nehezebb lesz új dolgot csinálni, mert mindig kell befektetés. Mindig kell energiabefektetés, meg pénzbefektetés. Mert be kell vállalni azt, hogy akkor, amikor új dolgot akarok csinálni, akkor nem biztos, hogy meg lesz az 500 ember, mint aki múlt héten a funky diszkóra táncolt és a plafonról lógott le. Ha meg 400-an lesznek, akkor meg már pánik van, hogy akkor örülök. Tehát, hogy nincsen
forradalom háború nélkül. Tehát, hogy nincs, hogyha örökké jólétbe akarunk lenni, akkor lesz egy pont, amit nem tudunk tovább fejlődni, és a rendszer önmagától fog összeroskadni. De azért remény mégis van, mert te tudsz új kísérleti dolgot csinálni, ami sikeres. Tehát ez... Hogy is mondjam, szóval itt nem arról van szó, hogy itt most minden romlik el, hanem arról van szó, hogy mondjuk így szűkül be. Tehát, hogy ugyanúgy, mint a gazdasági helyzet, hogy lesznek nagyon gazdagok, a középréteg az így kezd eltűnni, és így a szegény réteg az így jön fel. Tehát, hogy ugyanezt lehet mondani az ember lelkére is, hogy kevés olyan ember lesz, akinek gazdag a lelke. De a nagy része az szegény lelkű lesz, az olyan ember, aki csak úgy megy, és két dolgot lát maga előtt, hogy reggel bemegyek és dolgoznom kell, este meg amennyire keményen dolgoztam, annyira keményen fogok partizni. A szélsőségek időszaka ez igazából. Tök sokan tök szarul választottak régen. Ennyi. Nem úgy sültek el a dolgok, hogy szerették volna. Nem biztos, hogy osztályvezető akart ő lenni, nem tudom én milyen irodában. Tehát, hogy boldogabb lenne, hogyha csak egy hajót vezetne itt a Dunán. Mindenkinek megvannak a nehézségei, mi itt összejövünk, és igazándiból szórakoztatnunk kell. És ez a szórakoztatás az lehet az is, hogy akár tök szomorú számokat játszunk, és utána hazamennek és sírnak az emberek. Tehát az is szórakoztatás. Elgondolkodtatod őket, kiragadod őket az időből. Tehát a zene szerintem azért fantasztikus, mert ki tud emelni abból, amiben vagy. Tehát egy hihetetlen időgép. És szerintem ezt az időgép jelleget tudják azok az emberek megérezni, akik eljönnek. Egyszerűen, ha te felveszed a fonalat, és benne vagy a buliban, akkor nem fogsz ott elkezdeni gondolkodni teljesen más dolgokon. Egyszer csak ezt veszed észre, hogy basszus, de gyorsan eltelt ez a másfél-két óra. Holott másfél-két óra rohadt hosszú tud lenni. Mi a célja most szerinted ennek az egész Subculture Revolutionnek? Azért most már letettünk valamit az asztalra, tényleg ismernek minket már jó páran, vannak merchandising cuccaink kint az utcán, felszállok a buszra és vadidegen ember jön velem szembe Subculture Revolution és pólóba. Tehát, hogy elindult egy ilyen folyamat, tényleg legyen egy óriási ilyen közösség? Ez a célja ennek az egész kérdésnek? Szerintem akkor jó egy ilyen mozgalom, amikor nem céltalanul, de nem látja a célokat maga előtt, csak a következő lépéseket látja. Tehát van egy idea, egy értékrend, az követi? Így van, és az utadon találkozol célokkal, amiket úgy gondolt, hogy érdemes megvalósítani. Tehát így valahogy szembe jönnek veled kihívások. Szerintem ez pont erről szól, mert hogyha nagyon kihegyezed egy bizonyos célra, akkor görcsösen fogsz érte dolgozni, és inkább nem is dolgozni, hanem így álmodozni, vagy nem tudom. Teljesen megfertőzi az egészet. Egyszerűen csak érezd jól magad, és majd jön, aminek jönnie kell. Úgyis benne vagy egy ilyen kerékvágásban, amiben megyünk. Ezt nem kell meggyorsítani, akarni, meg nem kell letérni róla. Mert ezt érezzük jónak, ezt csináljuk, ahogy jön, úgy jön.
hogy látod, van-e új a nap alatt? Van beatbox, ugye, van turntablism, scratch, tehát vannak olyan műfajok, amik régebben születtek, és azért ilyen zenei áttörés volt, vagy az eszközhasználat miatt, vagy egyáltalán maga a megvalósítás miatt. Létezik ma még ilyen, születnek ilyen új dolgok? Szerintem az a mondjuk, hogy forradalom, ami annak idején volt, az olyan nem lesz most. Az elkövetkező időszakban én és nem látom ezt. Egyszerűen azért nem, mert jólét van. Tehát, hogy általános zenei jólét van, meg általános technológiai jólét van a világban. Én most ezt a korszakot a fúzió korszakának érzem. Tehát, hogy a keveredések, tehát, hogy úgy tudsz újat csinálni, hogyha valamivel fuzionálsz. Tehát még annak idején mondjuk, hogy jazz az egy tök új dolog volt, mert teljesen új formát hozott, teljesen új hangszerhasználatot. Vagy a rockzene teljesen új hangszerhasználatot hozott, mert a gitárt, ami addig nem volt kihangosítva, az most torzan szólt. Itt most ebben a helyzetben ilyenek már nem vannak, inkább az van, hogy az elmúlt több száz évnek a zenei, ha csak a zenét nézzük, de a filmnél ugyanez van. Meg volt a skifi, meg volt, tehát igazából ugyanígy regényben, mindenféle művészeti ágban igazából, hogy a fúziót látom most. You can't reinvent the wheel. You can only add to it. You know what I'm saying? Nothing is new. Everything's been done. Every chord, there's only 12 notes in a scale. There's only 12, and that repeats itself. Everything's been done. I don't believe in trying to come up with something new. Én nem tudnám megmondani, hogy most 20 év múlva mi lesz, mert a zenében sem tudom, hogy mi lesz most. Mit lehet még újítani? Vagy mi lesz a következő lépés? Vagy lehet, hogy már nem is lesz zene, csak is herceket fogunk berakni otthon a rádióban. Ma 85 hercet szeretnék hallgatni, és erre lazulok egy kicsit, ezt nem tudni. And we are back with Radio Noise Audience Choices. Hello, hello, who's there? Hi there, I'm Pete, and I would like to ask for 200 hairs by sign. I send it to everyone who likes it. It's not about technique, it's not about doing new things, it's about putting soul into music. It doesn't matter if it's hip-hop or drum and bass or jazz or heavy metal. As long as you put your soul into it, it's always going to be good. Nincsenek határok, hogyha te elhatározol valamit és kitartasz amellett, akkor el tudsz élni bármit. Nem muszáj ez, hogy tehetséged legyen, ha csak van egyetlen egy dolog, például legyen ez csak egy zene, amit te meg akarsz tanulni, de még nem megy, de addig gyakorlod, még meg tudod csinálni, az is már csodás lehet valakinek, még ez is csodás lehet. A jövő előttünk van, az a kérdés, hogy mennyire dumálunk bele, hogy milyen legyen, vagy mennyire hagyjuk magunkat. Ennyi. Tök mindegy, hogy mit akarunk, meg hogy most mainstream, underground, lentről jön, fentről jön, érezze jól magát az, aki csinálja, mert más szempont végül is nincs, nem csak az, hogy legyél boldog. Olyan emberek szoktak befutni rövid idő alatt a karrierjük kezdetén, akik valami nagyon brilliáns zenét hoznak létre, tehát saját zenét, nagyon az eddigiektől elütő stílusban és tehetséggel megírva, de hát ez azért elég ritka. Másik dolog meg, hogy vannak ilyen kis akciócsoportok, akik előszednek egy szemüveges pistikét, és aláadnak egy Skrillex albumot, és akkor ezt te írtad, holnaptól te vagy a világsztár. Például. Tehát vannak ilyenek is, de nem tudom. Én mindig is annak a híve voltam, hogy szépen lassan haladj, és építgesd a kis karrieredet, meg építgesd a knowledge leveledet. Nem sietünk sehova. Hogyha hamar lesz bárki óriási nagy sztár, abból hamar lehet eltűnni is a süllyesztőben, meg miért élsz? Gyakorlatilag az is egy kérdés. Mert hogyha nem éled meg azokat a kis mérföldköveket,
amiket te magad érsz el, és tök jó, hogy akkor ott voltál te, és megtapasztaltad, átérezted, hanem csak egyszer így kapsz egy óriási shotot, és teljesen te vagy az Isten, mert 10 000-ek táncolnak a zenédre a bulidon, pedig megnyomtál egy gombot. Nem tudom, én ezt nem élvezném. Ezek az évek, amiket így végig zenélgettünk együtt, meg végigépítgettük a dolgainkat, meg végig mindent megbeszéltünk, hogy hogyan döntsünk, mi legyen a következő lépés, merre menjünk, mit csináljunk. Ez volt szerintem a legjobb út. Nem választottam mást. The evolution of our culture depends on two figures. First, the artist, if he creates or not, and if he does, what he does create. The other figure is the audience, and what it chooses to discover for itself. Technology has opened the doors to unlimited possibilities and free choice. The only question is how we get to these doors. If we ignore the road and jump to the destination with one click, will the same value await us there? Because what if the road gives the value to what we find at the end? It's up to us to decide whether to go on our own way or if we let others lead us. Szállani, szállani, szállani egyre. Új vizekre, nagy, szűzi vizekre, röpülj, hajóm, szállani, szállani, szállani egyre. Új horizonok libegnek elébed, minden percben új, félelmes az élet, röpülj, hajóm, új horizonok libegnek elébed, nem kellenek a megálmodott álmok. Új kínok, titkok, vágyak vizén járok, röpülj, hajó, nem kellenek a megálmodott álmok. Én nem leszek a szürkék hegedőse. Hajtson Szentlélek, vagy a korcsma gőze, röpülj, hajóm, én nem leszek a szürkék hegedőse. Styling eclectic. What kind of water we go? Style analytic, one to the mole. I gotta go, you're not anymore. Say no if you're done with the go. Step in, listen up, let's push this rhythm off the box. That's nice, take it on, trust me, this music is the one.